Üdv prepperek! Mivel itt a nyár, és azt mondják, hogy igazán nagy hőségek lesznek a nyáron, én javaslom nektek, hogy minél többet ilyen tópart mellett töltsétek az üdülést, a nyaralást, vagy éppenséggel fenn a magas hegységbe, fenyvesekbe, erdőben, az is egy klassz időtöltés, de most kifejezetten a vízi szórakozáshoz mutatok be egy eszközt, mégpedig egy SUP-ot, amit most fogunk kicsomagolni, megnézni, hogy mit tartalmaz. Ez egy rendkívül jó árasított, Banggood-os SUP, amit Lengyelországból nagyon rövid időn belül megérkezett, vámmentesen, kevesebb mint 50 000 forintért jött, úgyhogy ez a videó erről fog szólni, megnézzük, hogy mit tud egy 50 000 forintos SUP, kicsomagoljuk, úgyhogy ha érdekel a videó, akkor gyere és tarts velem! Amit említettem, ez egy nagyon olcsó SUP, nem tudom, hogy milyen, nem csomagoltam még ki, most fogjuk kicsomagolni együtt, megnézzük, beszélünk róla, megnézzük, hogy érdemes-e megvenni, felfújjuk, és persze ki is fogjuk próbálni. Úgyhogy most először nézzük meg, hogy mi van a csomagba. Ugye a celluxot már felszakítottam, tehát de még minden originál benne van, úgyhogy igazából nem is tudom, hogy mit kaptam. Amit itt mindjárt látok elsőnek, van egy használati utasítás, amit ide félre is rakok, és kicsit közelebb hozom a kamerát. Nos, hát amint látjátok, van itt egy pumpa, ami még be is van papírozva, de ezt a papírt most le is szakítjuk róla. Mi első körben érdekel, hogy van-e rajta, és van rajta a nyomásmérő. Ugye itt mutatja nekünk zöld zónából, hogy mi a megfelelő nyomás. Szerintem egy egyirányú pumpa, tehát nem kétirányú, tehát húzásra nem lehet fújásra bírni, hanem csak egy irányba, és úgy érzem, hogy igen jó a tömítése, úgyhogy ez rendben lesz. Kapunk hozzá meglepően hosszú tömlőt, amit ugye ide a pumpára tudunk rögzíteni. Hát amit látom, nem holland is, tehát egy anyagból fröccsöntötték, úgyhogy az egész tömlőt kell csavarni, de rövid a menet, úgyhogy hamar rá is szorult. A pumpánk megvan. Amint látom, kapunk egy hordtáskát is. Egy hátra rögzíthető hordtáskát kapunk. Úgy látom, hogy vízhatlan, tehát jó fajta vízhatlan anyag. Egy egyszerű fekete nagyméretű zsák. Kapunk egy hát ilyen cápauszonyt, vagy svert, vagy nem tudom micsoda. Hasonló megoldással kell rögzíteni, mint a legtöbb típust. Oldalról egy ilyen stifttel kell rögzíteni. Kapunk hozzá egy alumínium nyeles műanyag lapátot, érdekesen csillog. Nem tűnik egyébként rossz anyagnak. Hát nyilván nem egy karbon evezőt adnak hozzá, de egyáltalán nem tűnik rossznak. Ugye őt így kell ezzel a gyors pattenttel egymásba rögzíteni, és akkor a megszokott módon lehet ugye még pluszba állítani a fogás magasságot. Ugye itt van, hogy 175, ugye nagyjából nekem itt lesz jó, 174 centi lévén. Na, kapunk egy zacskót ahhoz, hogy belerakjuk a sok szemetet. Aha, ez nem szemét, ebben mi van? Leragasztott papír zacskó. Van benne egy szelepkiszerelő, javítókészlet, és ennyi. Ezt nem dobjuk ki a szemétbe, mert ez kelleni fog. Vagy jó, remélhetőleg nem, inkább úgy mondom. Ugye itt mutatja, hogy a zöld zónába kell lennie, ne fújjuk túl a SUP-ot. És akkor van még nekünk egy ilyen
boka hevederünk. Ugye ez azért fontos, hogyha főleg tengeri szapozásnál, mert ott nagyon el tudja sodorni a szapot a tenger áramlása, de egy ilyen állóvízbél, egy tónál én nem tartom szükségesnek, de például a gyerek megy vele, akkor azért javasolt, főleg, hogyha nem stabilan úszik, akkor azért nem árt, hogyha rajta van. Na, hát csomagoljuk ki. Nézzük meg magát a szapot. És ilyen papírba van becsomagolva, de na, azt hiszem összeöltöztünk, mert hasonló szín van rajtam is. Itt egy kis naturpapír, milyen jó lesz csomagolni bármit. Na, vegyük ki és terítsük ki. Most nagyon úgy tűnik, hogy ezzel a száppal teljes mértékben összeöltöztem, ugyanis nekem ez a kedvenc színem, ez az azurkék, és nekem még a mentő mellényem is ilyen azurkék színű, úgyhogy tök jó. Bár én úgy tudom, hogy ez mintás, de nem mintás, hanem egy sárga felületű. De van rajta azért ilyen minta is, mert summer, meg mit tudom én, mi van rajta. Na, itt van még egy kis plastik, azért, hogy ne tapadjon össze szerintem a hosszú idő alatt. És ha minden igaz, akkor itt a végére kapjuk ezen a részén, itt kapjuk meg a befújási lehetőséget. Nem, ja persze, nem a végén, hanem az elején. Nem kicsi, viszonylag nagy, úgyhogy megy bele levegő. Körülbelül akkora, mint a Decathlonos szápom, amit egyébként 100 valamennyi ezerért vettem, tehát durván a fele ez a száp Decathlonos száphoz képest. Bár anyagban látom rajta, hogy vékonyabb, tehát ő egy vékonyabb anyagzatú, nem tudom mennyivel lesz tartósabb. Hát nyilván kölcsönzőben nem valószínű, hogy ajánlott, hiszen ott sokkal nagyobb igénybevételnek van kitéve, de ahhoz, hogy párszor kimenjen az ember évente, ahhoz szerintem hosszú ideig elég, és nem vagyok benne biztos, hogy sokkal sérülékenyebb, mint más drágább száp. Az biztos, hogy sokat kell bele pumpálni. A szápozásba ezt az egyet annyira nem szeretem, de ilyenkor mindig úgy vagyok vele, hogy azt képzelem el, hogy ez egy kardióedzés, bemelegítés a szápozáshoz. Úgyhogy ha így áll hozzá az ember, akkor talán nagyobb kedvel csinálja. Hát kezdi fölvenni a formáját, úgyhogy innentől kezdve már úgymond már csak a nyomást kell növelni benne. És még mindig kell bele, de már hamarosan elérjük a javasolt nyomást, ami egyébként 1 bár és 1,5 bár között van. Most megvan a nyomás, lekattintjuk, azért nagyon fontos, hogy ez itt el legyen csavarva, mert különben elkezd ilyenkor kifújni, és lezárjuk a szelepet. Fő van fújva a szapunk, és hát szépen mellényt fölvéve. Ez nagyon fontos, főleg mikor föl van hevülve az ember teste. Én még a pólót is magamon hagyok, mert nem vagyok mostanában túl szép látvány. Ezt rá kell rakni. Ezt ne felejtsétek el. Ugye vigyázni kell vele, hogyha nagyon sekély az eleje, akkor ne nagyon karistoljuk szét. Ezért érdemes mindjárt úgy berakni, hogy ez legyen a távolabbi ponton. Aha, fúj a szél, elég rendesen. Ilyenkor az evezőt berakom ebbe a gumi alá,
és meg is vagyunk. Levesszük a papucsot. Megnézzük, mennyire stabil. Ó, nagyon finom. Igazán klassz. Stabil kis száp. Jó, hát billeg, de hát ugye minden száp az igazából egy kicsit billeg. Úgyhogy, na srácok, most kicsit ismerkedem vele ülve, aztán fölállunk. Na gyertek! Körülbelül a közepére kell állni, és akkor nem fogunk annyira billegni, meg jobban tudjuk az irányítást kontrollálni. És nyilván az a jó, hogyha megtanulunk egy irányba evezni, de úgy látom, hogy ez a kalibrálása 185 cent, igen, valahogy éreztem, hogy ugye elvileg itt mondja a 175 centit, de ettől nekem jóval hosszabb evező kell, úgyhogy a 185 centit megnézzük, és igen, talán nézzétek, ez már jó. A 185-re kell rakni. Hát tavaly eveztem utoljára szapon, na azért ezt nem lehet elfelejteni. Nyilván az elején még egy kicsit keszekuszán megy az ember, de aztán meg lehet szokni. Ahol most vagyunk egyébként, ez Gyálon a Fundi kutyás strand, a túloldalon jetskizni lehet, bérleti konstrukció is van. Ezen az oldalon pedig van egy, majdnem snowboardot mondtam, de egy végbordos pálya. Egyébként pont bejöttem a pályába, ugye itt vannak a pólyák kijelölve, de szerencsére nem jön senki. És itt egyébként ebbe a kristálytiszta vízű tóba, ami egy bányató, de rendkívül tiszta vize, és minden évben leradarozzák, hogy még véletlenül se legyen benne nagy hal, de kis hal sincs benne, tehát ez teljesen egy ilyen hal nélkül is víz, és most látjátok, teljesen, még a tükörképemet is látom az aljába, annyira tiszta ez a víz. Na srácok, bele is estem, annyira koncentráltam. De megmondom, hogy jól esett. Az egész napos izzadság legalább lejött. Úgyhogy ha másért nem, ezért legalább egy lájkot toljatok. Jól esett. Még jó, hogy levettem a DJI mikrofont. Éreztem, hogy itt esés lesz máma. Az az igazság, hogy hát újra gyakorolni kell, ráadásul ugye ennek a szápnak még nem ismerem annyira a súlypont elosztását. És úgy látszik, hogy hátul már nem annyira stabil, mert kicsit hátrább mentem, hogy a kamera, nem a szápnak az órába raktam ki a kamerát, hanem ide a lába mellé nem sokkal, de srácok, nagyon jól esett. Hát itt vagyunk. Kicsit kihúzzuk. Nos srácok, ez egy nagyon jó kis száp, nagyon jó áron, úgyhogy be fogom rakni az ajánlói linket a videó leírásába. Ha jól emlékszem, akkor kapok még akciós kódot is, tehát 50 000 mínusz a kuponkódom. Én szerintem annyiért rendkívül jó, tehát én szerintem jó minőség, úgyhogy ha tetszett nektek is, akkor rendeljétek meg, nem fogjátok benne csalódni. Ha tetszett a videó, akkor egy lájkkal jelezzetek vissza. Ha nem vagytok még feliratkozva, akkor ezt tegyétek meg. Mindenkinek erőt, reménységet kívánok, jó nyaralást, jó pihenést, szervusztok!